Nem volt mivel bevinni izébe. No? Most mit csináljuk? Hogy vigyünk be, mondom, a kis út? Hát a kicsi volt, akkor is a jó víz most volt, de no. Úgyhogy el volt vágva a torka, meg volt szúrva, ordított nem, lenyomtam, dirdó, minek süt mondom, áram a faszom mondom, még anyádnak is a szájába. Ide szúrta neki a Laci Árzsa, és ezt a geigát elcsapta, de még ez mind mozog, jó volt, érted? A kit kiukaszta egy kicsit a torka, érted? No, egy csípcsap, kézbe vettem, megfogtam, belenyomtam egy pompát, fújtam bele, mert le volt szállva a torka, vakbélgyulladást kapott. Torka begyógyult, mert elvittem a Jausnőhöz, a picsájára megkente, kengerett a picsájából olyan, mint a kocsonya érted, a nizeit. És írt vagy mi az? Kigyógyította a picsájával. Vakbél... Most nekem kaptam információt, még erről az oldalról nem is mondtam neked. Sylvester Rambo, Stallone. Most készül Helmesre jönni lakni. De Helmesre megint haragudtam rá, mert a felesége nagy kurva. Jolikának híg a feleségét, 18 éves, 19 a felesége. De a felesége is tömlöc tőtelik. Hát a nyomival ez mit csinál? Ez. A nyomival. Így forgatta a nyomi. Így. De látszik a kapitány. Akkor ide. Velem ugyanúgy, ő szombaton a keze szétszéveszter, szállom zsenértet. Jó. Szépen így állok magam kaura, csak itt elkapta a vállam, hogy kiderült, hát kicsit fájt érted. Itt keresztül szúrt rajtam egy ilyen hosszú tűnt, és kigyöttem, már itt addig vartam, érted? Mondom, de kulcs sincsen tűnt, de nem is vettem észre, hogy ő keresztül szúrt engemet, érted? Kasszával lecsapta a két lábomot, mondom, semmi, nem, benyomtam, itt van nekem egy gomb, rögtön két vasláb, visszafordult. Mondom neki, hely, pávián, mit akartál? Vágtam neki egyet, mint a Lukács. Neki vágódott volna. Ott is adtam neki egy fél óráig prüszkölt, ennek még. Olyan itt is adtam neki. Két mázsás keresztet után rajtottam. Jézus már! Rögtön mindjárt 5 perc nem telt be, mennybűjjön egy nagy fény, érted? Ez jár, mennybűj. Jön 3 ufó, egy szlovák, egy orosz, meg egy cseh. Szóval. Azt mondjuk, vacsúva, csukomoto, vacsúva. Rambo. Aha, mondom, jó van. Megfogta az ufó, megnyújt ostorra. Ilyen hurkákat vertek rajta, mi a bűrő. Az ufó. Egyik kidőtt, másik onét, mondom, visítek, mondom neki. Akkor ez már tekeredett. Sültet, mondom, hasát, pupját. Kérdezagadt a pupja, az anyja nem ismerte, meg azt az anyja hazavitték, hautra verték, fél hautra.